Vannak olyan gyertyák, amik víz nélkül nem is léteznének. Készíts velem 3 ilyen gyertyát. Az úszógyertya elkészítéséhez először egy burgonyára lesz szükséged. A krumpli tetejét és alját minél egyenesebben vágd le. Mondom egyenesen. Úgy, egy formát belenyomunk. Természetesen használhatsz szilikonöntő formát is, amit direkt ezekhez az úszógyertyákhoz találtak ki, de nekem sajnos ilyenem nem volt otthon. Azt még elárulom, hogy minden parafinból készült lapos gyertya, tulajdonképpen úszógyertya, így ha fölraksz egy mécsest a víz tetejére, az is úszni fog. Azzal együtt is, szuper úszik a vízen, látod? Akkor simára próbáld alakítani a felszínét, bár ez ugye úgyis az alja lesz majd a gyertyának, és ide kell a kanócot berögzíteni középre. Az úszógyertyádat újrahasznosított viaszból is készítheted, mi is így csináltuk, egy régi gyertyát darabolj fel és olvaszd meg. Akár a kanócot is kiveheted belőle, hogyha nincs otthon. Ha ilyen poharas gyertyád van, és esetleg sikerült elrontanod, mert mondjuk túl forró viasszal öntötted ki, mint ahogy én, akkor ezt is újra tudod hasznosítani, be kell tenni vízfürdőbe. Egy régi lábosba tedd bele, amit nem sajnálsz, és ha fölforrósodott a víz, ez megolvasztja majd a viaszt, és újra tudod önteni a gyertyát. A földrabolt gyertyádat tedd bele egy üvegbe vagy egy edénybe, amit nem sajnálsz, és ezt vízfürdőbe helyezd fel a tűzhelyre. Semmiképpen ne közvetlen lángon olvaszd. Bármi, amit használtál a gyertya készítése során, az semmiképpen ne használd újra a konyhában, azt javaslom, mert le lehet ugyan törölni papírtörlővel, és utána elmosogatni, de a parafin az valószínűleg rajta marad. A kanócot egy régi gyertyából szedtem ki. Másd a kanócot a viaszba, és rögzítsd a gyertya közepébe. Hogyha szeretnéd, akkor díszítheted fűszerekkel is a gyertyádat. Fahéjjal, vagy esetleg szegfűszeggel. Megkívánta a fahéjat. Arra figyelj, hogy a fűszer ne menjen semmiképpen a kanóc közelébe. Az első próbálkozás sajnos csúnyára sikerült, úgyhogy kiöntöttem még egyszer a gyertyát. Arra figyelj, hogy a viaszt mindig egy rétegben öntsd, és utólag ne pótold. A jéggyertya készítéséhez szükséged lesz egy dobozra. A jéggyertya tulajdonképpen egy lyukas gyertya, és én sajthoz hasonlót szeretnék, ezért sárgára fogom színezni a viaszt. Ez a gyertya karácsonyi ajándékötletnek is tökéletes. A kanócot rögzítsd a doboz közepén, egy kis viasz segítségével. Ennél a gyertyánál arra kell majd figyelned, hogy a kanóc körül mindig egy tömör viaszréteg legyen. Megteheted azt is, hogy nem kanócot teszel, hanem egy kisebb gyertyát vagy egy mécsest, és ezt rakod körül majd jégkockákkal, ugyanis ehhez a gyertyához jégkockára van szükség. Itt vannak a jégkockák, ezeket kisebb darabokra kell most törni. Töltsd meg a dobozt jégkockával. A jégkockák majd elolvadnak, amikor ráöntöd a viaszt. Megkötött a gyertyánk, ki kell önteni belőle a vizet, mosogatom, ne nézzétek, és most csak le kell vágni róla a dobozt, és gyakorlatilag el is készült a gyertya. Na lássuk a következő gyertyát, amit viasz nélkül készíthetsz. Keres néhány díszítőelemet és egy poharat. A pohárba helyezd bele ezeket az elemeket. Én kerti virágokat gyűjtöttem, de nyugodtan használhatsz hozzá művirágot, vagy akármilyen díszítőanyagot, ami csak tetszik. A virágok esetén praktikus lehet a kövek használata, mert amikor föltöltöd a poharat vízzel, a virágok nem mozdulnak el. Ezután szükséged lesz egy vékony műanyaglapra. Én egy üveget vágtam szét, de annak az üvegnek tényleg vékony műanyagból kell készülnie. Alakítsd a kis műanyaglapodat körformájúra, majd töltsd fel a poharat olajjal. Nagyjából egy fél centit, nagyon maximum 1 centi olajat tölts a pohár tetejére, hogy biztonságos legyen a gyertya. Így az olaj biztosan nem éri el azt a 360 fok körüli hőmérsékletet égés közben, ami már veszélyessé teheti ezt a gyertyát. Most vedd elő újra a műanyaglapocskát,
és valamilyen fém eszköz segítségével lukaszd ki a közepét. Ide megy majd a gyertyának a kanóca. Valójában ehhez a gyertyához pamut kanócra lenne szükség, de nekem természetesen ilyen nem volt otthon, úgyhogy én igazi kanóccal próbálkoztam. Van, aki azt mondja, hogy működik a vatta kanóc, vagy például a kéztörlőből csavart pici kanóc, de nekem nem működött. Arra mindig figyelj, hogy csak az olajrétegbe érjen bele a kanóc. Ha megcsinálod ezt a gyertyát, oszd meg a tapasztalataidat velem a kommentekben. A vízgyertyát színezheted festékkel is, és rakhatsz bele csillámport is. Ha tetszett ez a videó, iratkozz fel a csatornára további tartalmakért.